a mester lelke a hangszerében van, Ildikó lelke meg a fotóiban. Szépek ezek a képek, benne van az a beleérzés, amivel elkészülnek szerintem ezek a hangszerek. Ezekkel a gondolatokkal nyitotta meg Bogár Ildikó Lélekhangja című fotókiállítását Faludi Ádám. A fotók Kónya Lajos aranykoszorús hangszerkészítő műhelyében készültek, melyek elkészülésével az alkotó nem csak magát a munka folyamatot ismerte meg, hanem közelebbi kapcsolatba kerülhetett a hegedűvel is. Ez igazándiból egy tavalyi fotókiállításomnak egyik szerves része volt, ami 7 témából tevődött össze, és abból lett kiemelve, és még plusz képekkel kibővítve. És a kiállítás címe Lélekhangja, ami tehát számomra két jelentése van. Az egyik az, hogy tehát az emberi lélekre utalnék ezzel a címmel, és a hegedű lelkére is, azon kívül, amikor megszólal, de van benne egy apró pici kis eszköz, vagy hát én idézőjelben mondanám eszköznek, egy pici fa, ami amúgy is úgy nevezik léleknek. Zeneszerető ember vagyok, de azt nem mondanám, hogy annyira ismerném a komoly vagy klasszikus zenét, de szeretem azt is hallgatni. Ez a lelkiállapotomtól függ. Nagyon érdekes volt tényleg kívülállóként, mert általában csak készhegedűkkel találkozik az emberek többsége, és itt tényleg minden munkafolyamatban részt vehettem. Az Ildikót is, meg engem is úgy nagyjából ismernek itt a városban. Minden ilyen dolog, ahol be tudunk mutatkozni, az egy jó dolog. Én eléggé a műhelybe ülő ember vagyok, tehát nem egy közéleti ember, úgyhogy néha ki kell jönni a műhelyből. Szép, és már hallottam visszhangokat, másnak is tetszik, és ha én nekem tetszik, amit én csinálok, másoknak is tetszik, illetve a munka is tetszik, tehát azért az alkotás az akárhogy is veszük, az egy alkotás. Bogár Ildikó fotói nem csak magát a munkafolyamatokat próbálta megmutatni, hanem a finomságot, a hangszerkészítő odaadását, valamint a műhely bensőséges hangulatát is.